Start. Tehát úgy, hogy milyen stratégiát csapatok. Egy dolognak a túlulós másik alap. Egy dolognak a helyén, egy pillanatnak a helyén. És dolgozok a helyén. Bújjunk a következő körben. Meglátjuk közben. Kiugrott a síkből. Közeledik a Mark-Mining Corporation söprőkarja, azt hívják csak. Söprőkarnak elmondható. Ezen a fordulóban a videónak a leghangosabb, de nem jelenti azt, hogy ne lehetne a legügyesebb. Bent vagyunk a középpontban, nagyon jó. Következik a robotból használatra. Úgy látom, növekszik a nézőszám, térnek vissza. Szóval délelőtt már itt járt vendégek, hogy megnézzék a végletést, ez mindenképpen a rendezvény izgalmát igazolja. A bányászat robotja ismét az előző fordulóban követett stratégiát választotta, hogy először körbe a narancssárga dobozokra helyezett kockákat. A többi három robot viszont a nagyobb értékű sárga dobozletőket próbálja megfordítani. Tulajdonképpen nem is sikertelenül, mert zöld dobókockát látott a középső dobozlető, így megfújja igen propellereivel az MMC robotja. Az érdekes, hogy valaki egyik kőnek a tetejére is a kockát, nem csak a robotok tetejére, hanem az egyik kőnek a tetejére. Három perc.